Dr. Göndös István ünnepi köszöntőjét hallgassuk meg. Tisztelt ünneplők! 62. alkalommal jövünk össze a Mecseki Bányászat tiszteletére. Csertető a mecseki bányászok munkásmozgalmi emlékhelye, amely őrzi az 1937. évi csendőrsortűz áldozatainak nevét. Hegedűs Mihály, Fajtig Imre és Keller János az életükkel fizettek azért, hogy részt vettek az éhségmenetben, melyet a város csendőrsége puskákkal oszlatott fel. Az emlékmű hagyományosan a pécsi bányásznapi megemlékezések színhelyévé vált, és az maradt a rendszerváltás után, a mecseki bányászat megszűnése után is. A megélhetésért küzdő, éhező, sokgyerekes munkavállalóról és az elhízott jólétben dőzsölő munkaadóról alkotott kép sokak képzeletében még ma is él, talán, de a rendszerváltozás utáni idők tapasztal alapján ez a megközelítés sokat finomodott. Kiderült, hogy a munkaadók többsége, kisvállalkozók ugyanúgy küzdenek a cég piaci fennmaradásáért, mint a dolgozók a család eltartásáért. Előfordul, hogy a dolgozók megtartásáért néhányan maguktól vonják meg a jövedelmet. És vannak persze önző munkaadók is, de sokszor éppen abból adódik a feszültség, hogy a cég fennmaradása megköveteli a dolgozók juttatásainak megnyilvánulását. Ilyen helyzetben nincs jó választás, csak a rossz és a még rosszabb között lehet megtalálni a kompromisszumos megoldást. Annak idején a Duna Gőzhajózási Társaság és a város az egyik arcát mutatta, amikor a csendőr sortűzzel válaszolt a demonstrációra, mert ma már kegyetlennek minősülő vasfegyelemmel őrizte az elért eredményeket és a kialakult rendet. A másik arca az volt, hogy lakótelepeket, iskolákat, templomokat, kultúrházakat, orvosi rendelőket és kórházat épített, tanárokat, papokat, népnevelőket fizetett, tűzoltóságot tartott fenn annak érdekében, hogy a bevételek által megengedett mértékig jólétet teremtsen és megőrizze az általa kialakított kis helyi társadalmat. Az ország és Európa számos területéről érkezett többnyelvű bányászkolóniák társadalma összekovácsolódott, összeérett, élén kulturális életet élt dalárdáival, fuvorszenekaraival, színjátszóköreivel és sportegyesületeivel. Lakáskörülmények és ez a mintaszerű társadalomépítés messze a kora előtt járt. Ezek a körülmények vonzották az embereket és a tőkét, így Pécs lakossága a bányászat fejlődésének köszönhetően a 19. század elejé 10-12 ezer főről 150-170 ezer főre duzzadt a 20. században. A szénbányászat fejlődése a 18. században indult, amikor pécsváradi kovácsok felfedezték a felszínre bukkanó szén előnyös tulajdonságait. Az iparszerű széntermelést a bécsi udvar megbízásából Bergs Péter bányamérnök szervezte meg a 19. században. A látványos fejlődés az 1830-as évektől a már említett Duna Gőzhajózási Társaság megjelenésétől vett nagy lendületet. Ők oldották meg Pécs villamosenergia ellátását az első erőmű megépítésével, kokszolóművet építettek Újhegyen. A 20. századtól már Komlón is jelentős fejlődés kezdődött Jánosi Engel Adolf munkásságának eredményeként, majd az északmecseki terület, a Szászvár-Nagymányoki térség is fejlődésnek indult. A szénbányászat, az egész térség, nyugodtan állíthatjuk, a megye a régió fejlődését is megalapozta. A szén diadalmenete itt nálunk több mint 200 évig tartott. Ez idő alatt közel 200 millió tonna szenet bányáztak ki. Volt olyan idő, amikor egy időben 20 000 családot tartott el a szénbányászat, a 200 év alatt több százezer embert foglalkoztattak. 103 akna, 150 táró bocsátotta felszínre ezt a tömérdek szenet, városok, falvak százaihoz jutott el a bányászok elköltött jövedelme. Ez volt a fejlődés, a jólét sikeres modellje, amely megtört a 80-as évek vége, a 90-es évek eleje óta. Sokat érveltünk annak idején a bányabezárások ellen. Legfőbb érvünk éppen az volt, hogy a bányászat veszteségét nem lehet önmagában nézni, minden bányász munkahely legalább 2-3 másik munkahelyet tart el, melyek nyereségesen működnek. A bányász munkahelyek megszűnése számukra is végzetes lesz. Azzal érveltünk, hogy az igazi feketeleves majd 15-20 év múlva jön el, amikor a munkahelyüket elvesztett bányászok gyermekei felnőnek és nem találnak munkát. Érveltünk azzal is, hogy legalább egy mélyművelésű és egy külfejtésű bányát folyamatosan meg kell őrizni,
a bányakultúra fenntartása miatt, mert 15-20 év múlva eljön az idő, amikor a hazai szénre újra szükség lesz, mert az ország kiszolgáltatottá válik az importenergiával szemben. A másik oldalon a kormányzati érvek is logikusak voltak. A veszteséges tevékenységek helyett nyereségesekbe, piacképesekbe kell fektetni a tőkét, az állam pénzét, és nőni fog a jólét. Ezért a rendszerváltás előtti kormányzat erőltette a veszteséges vállalatok csődeljárásainak elindítását, a vállalatoknak szóló költségvetési támogatásokat eltörölték. Bíztak a közelgő piacgazdaság erejében, amely a tervgazdálkodással szemben automatikusan megjavítja a gazdaságot. Sajnos nem így történt. A méműveléses szénbányászat és az uránbányászat kormányzati döntésre megszűnt. Senki sem számolt azzal, hogy a világ politikai és gazdasági átrendeződései milyen következményekkel járnak. A felszámolás hivatalos elindulásakor 1991. októberében még olyan tervet készítettünk, amely csak a termelés csökkentésével, egy alaposan átszervezett, a ballasztoktól megszabadított, rugalmas, modern vállalat kialakításával számolt. Ez az álom hamar szertefoszlott. A következő tavaszon a peresztrojka nyomán megszűnt a KGST, a szocialista országok gazdasági együttműködési szervezete, a szovjet csapatok kivonultak az országból, ezzel együtt olcsó szén áramlott hozzánk, gátak és szabályok nélkül. Megszűnt a komlói, pécsi, bonyhádi, szigetvári, ruházati, cipőipari, bőripari és élelmiszeripari cégek szovjet piaca. A nyugat-európai megrendelők pedig nem Kelet-Európához, hanem a nálunk is olcsóbb Távol-Kelethez, Kínához, Dél-Koreához fordultak a könnyűipari termékekért. A világgazdasági változások kihúzták a szőnyeget a gazdasági rendszerváltás, a piacváltás alól. Térségünk a változások áldozatául esett. A megszűnt állások helyett nem jöttek létre újak, mert az új gyárakat nem a régiek helyére, hanem a Nyugat-Európából könnyen elérhető Közép- és Nyugat-Magyarországra telepítették. Baranya és a Dél-Dunántúl kimaradt a tőkebefektetésekből. Mire elhallgattak a délszláv háború ágyúi, mire utolsó régióként a Dél-Dunántúl is autópályához jutott, lecsengett a tőkebefektetések aranykora. Európa fejlődése megtorpant, Magyarország sem térhet ki ez elől. Mi lehet a jövő útja a vigasztalannak tűnő helyzetben? Idézd fel a múltat, és meglátod a jövőt. Így hangzik a mondás. Megcsillan-e újra a szénbányászatra alapozott jövő reménye? Lehet-e a régió fejlődésének hajtómotorja újra a szén? A bányabezárások előtt kétségbeesetten hajtogatott érveink igazságát visszaigazolta az idő. Fiaink Budapesten, Győrben, Kecskeméten, külföldön keresnek munkát, mert a megszűnt munkahelyeket nem váltották fel újak. A kormányok költségvetési gondokkal küzdenek, mert kevés az adófizető munkavállaló és sok az állam által eltartott állampolgár. A szén árát rég elkerülte azóta a gáz ára, ha már mind többen térnek vissza tűzifával és szénnel való fűtésre, ha van rá lehetőségük. A szénben gazdag országok, mint Európában Németország, Lengyelország vagy Csehország soha nem mondtak le a szénbányászatukról, bár hangoztatták a környezetvédelem fontosságát, sőt, sokat tettek is érte. A Japánban bekövetkezett atomkatasztrófa nyomán Németország újra megerősítette a szén jövőjét, mely a náluk s a világban nagy tömegben és olcsón áll rendelkezésre. Magyarországnak is fel kell figyelni ezekre a változásokra, újra kell értékelnie és hasznosítani kell értékes szénvagyonát, hogy munkahelyeket teremtsen, kímélje az ország pénztárcáját és időt nyerjen a további fejlődőképes iparágak megtalálására és kifejlesztésére. Szerencsések vagyunk, mivel a bányászat megszűnése után is megmaradt térségünk szénbe való gazdagsága. Igaz ugyan, hogy az aknákat betömedékeltük, a bezárt bányák helyét azóta elárasztotta a víz, ezért gazdaságos újranyitásuk már nem lehetséges. Azonban érintetlen maradt az Északmecsekben, Mázától, Nagymányoktól, Várajától délre fekvő szénmező, amely éppen annyi vagyonnal rendelkezik már, mint szénvagyonnal, amennyit elődeink és magunk kitermeltünk a működés 220 éve alatt. Elsősorban a bányabezárásokat legjobban megszenvedett Komló érdekelt abban, hogy harcoljon a bányanyitásért és azért, hogy a múlt századi fejlődés mintájára
és ezért beszéltem annyit a DGT-ről, szétterítse annak fejlesztő hatását más iparágakra, a környezetvédelemre, az egészségügyre, az oktatásra, a turizmusra, a szolgáltatásokra, de ez a távolság Pécs számára sem áthidalhatatlan. Küzdenünk kell gyerekeink jövőjéért. Nem elvtelenül, de markánsan kell fellépnünk és érvelnünk azért, hogy határközeli térségünk jövőjét ne a fővárostól való távolsága, hanem tenni akarása és értékei határozzák meg. Ehhez kívánok valamennyiünknek jó szerencsét! Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, a koszorúzás következik. Pécs megyei jogú város önkormányzat részéről a szalagot elhelyezi Oszoli Dénes. A mecseki bányászok szakszervezete részéről a szallagot elhelyezi Pernekker László. A Messzesi Nyugdíjasok Alakszervezete részéről Pap Istvánné. A Szabolcsi Nyugdíjasok Alakszervezete részéről Pór Jenő. Pécsbányai Nyugdíjasok Alapszervezete részéről Olá Józsefné. Somogyi Nyugdíjasok Alapszervezete részéről Pavlicek Géza. Kertvárosi Nyugdíjasok Alapszervezete részéről Zsebeházi László. Belvárosi Nyugdíjasok Alapszervezete részéről Mírai József. A Mecsek Öko ZRT részéről Máj László. A Mecsek Érc részéről Sütő Róbert, Máténé Varga Terézia. A Bánya Vagyonhasznosító RT részéről dr. Göndöcs István. A Bányász Emlékekért Egyesület részéről Nagy Emil. A mecseki bányamanók részéről Takásné Hartman Piroska. És a bányamanók. A Bányászok Érdekvédelmi Egyesület részéről Molnár Ferenc.